2025. május 25-e és 30-a között látogatott a magyar jezsuita rendtartományba Arturo Sosa általános előjáró. A jezsuita generális nem csak rendtársaival találkozott, hanem számos általuk fenntartott intézményt is felkeresett. A következőkben ezen művek vezetői emlékeznek vissza a látogatásra. Nekem 3 kiemelkedő mozzanat volt a generális atya látogatásából. Az első, ami nagyon érintett, még az első vasárnapi szentmisén, ahogyan ugyanazt a kelyhet emeltük fel az oltárán magasra, amit 1978-ban Páter Arrupe generális atya, amikor itt járt a kommunista időkben, adott ajándékba a magyar jezsuita rendtartománynak. És megható volt érzékelni, ahogyan ez a kehely fölemelkedik, hogy az elődeink imádkoztak értünk, akkor most itt vagyunk és együtt ünnepelhetünk egy élettel teli templomban. A másik, ami nagyon mélyen érintett, generális atya könnyei, ahogyan kórus énekelt egy venezuelai éneket, és érzett, hogy mennyire érinti az, ahogyan ő a saját népért imádkozik, és elkezdi önmagát itthon érezni nálunk. A szentmise után átmentünk a Krisztus király plébániák nagy termébe, kb. 60 fiatal férfival, akik hivatásukat keresik, és így beszélgettünk generális atyával a hivatásról és az ő hivatásáról is. És amit aláhúzott leginkább számunkra, hogy milyen fontos az imádság az ő saját életében is, a rendszeres napi kapcsolat a Fejjel, Krisztussal, és arra bátorított bennünket, hogy mindnyájan kerüljünk szoros kapcsolatba vele. Egy nagyon nagy mély meghívás volt, és felelősség számunkra, hívás a jövőnkre vonatkozóan. Személyesen a szinodális út részének tekintettem ezt a látogatást, mert nem csak a jezsuita közösségeket látogatta meg a generális atya, nem csak egy szűk kör véleményére volt kíváncsi, hanem meglátogatta személyesen a műveket is, nagyon sok mindenkivel találkozott, és kölcsönös volt, tehát hogy mi is kérdezhettünk tőle, nem egyirányú volt, hanem ez egy valódi találkozás volt. Talán nekem a legszebb pillanat az volt, amikor eljött hozzánk a kiadóba, az egész csapattal nagyon készültünk, és nagyon vártuk. Kézbe vette a könyveinket, így kinyitotta, még talán meg is szaglázta, tehát amikor egy olvasó találkozik a könyvekkel, nyelvi akadályokon kívül, tehát hogy nem ért magyarul, de ahogy kézbe vette és ahogy figyelte, vagy ahogy ő találkozott a könyvekkel, az nekünk a munkánk visszaigazolása. A generális atya látogatása az különösen fontos eseménye volt ebben az évben az Oázisnak. Nekem is személy szerint, de az egész csapatnak. Azt éreztük, hogy a jezsuiták szövetébe így teljesen bele tudtunk simulni, hogy mi is egy fontos és szép színfolt vagyunk így a jezsuita művek között. Nem udvariasságból érdeklődött, hanem tényleg őszintén gondolkodott, igyekezett, látszott rajta, hogy így igyekezett elhelyezni az oázist így a jezsuita palettán, hogy meg akarta érteni azt, hogy nekünk mi a fontos, hogy mi mit csinálunk. Arturo Sosa látogatásáról 2 kép jut az eszembe, a jópásztornak a hasonlata. Tényleg olyan érzésünk volt, mint a jópásztor, aki meglátogatja a juhait, de nekem erős kép volt róla, hogy mint egy nagypapa olyan érdeklődéssel és szeretettel érdeklődött a programjaink iránt is, és a kollégák iránt is. Az volt érezhető, hogy fontos neki az egész magyar provincia, a mi irodánk is, az egyes programok is, és tényleg nagyon figyelmesen hallgatta azt, hogy mi nap mint nap mind dolgozunk, és nem éreztük azt, hogy még valamit javítana rajta, vagy beleszólna, hanem ez a szeretetteli, elfogadó, de nagyon figyelmes meghallgatás tett ránk mély benyomást, örültünk, hogy vendégül láthattuk. A generális atya látogatása viszonylag kis magyar provinciának egy jelentős esemény volt. Megerősített bennünket hivatásunkban az, hogy mi a mi munkánknak az értelme. Úgy volt itt jelen, mint aki tanúságot tesz a maga hivatásáról, és ilyen értelemben nem tanított minket, hanem inkább a saját tapasztalatait osztotta meg, ugyanakkor figyelve ránk is egy nagy nyugalom, barátságosság, emberközelség áradt az ő személyiségéből. Ha kellett, meghallgatott, ha kellett, szólt hozzánk. Egy nagyon kiegyensúlyozott, emberközeli embernek
ismertem meg őt, aki arról tett tanúságot, hogy kereszténységünk az nem egy elméleti tanítás, hanem egy személyes kapcsolatból táplálkozik. Ebben áll mindennek a lényege. Úgy gondolom, hogy nagyon megerősítő volt az arlói közösség számára, hogy meglátogatott minket a generális atya. És ugyan egy rövid, félnapos látogatás volt, de mégis nagyon sok program belefért. Megnézte itt a jelenlétházunkat, az udvart, megszentelte a játszóteret, az új játszóteret, találkozott a ferences nővérekkel, és az ő közösségi házukat is meg tudta nézni. És itt a gyerekek is egy ilyen kisebb koncerttel tudtak készülni, úgyhogy még egy kis helyi zenét is meghallgathatott, és hát aztán pedig egy nagy közös misére gyűltünk össze az arlói templomba, ahol, hogy úgy mondjam, debütált a cigány mise, ami most készült el, 4 énekkel, és szerintem ez nagyon fontos volt így a helyi kollégáknak, munkatársaknak, de így az egész falunak, hogy ő itt volt, és azt éreztük, hogy így törődik velünk, itt van, meglátogatott minket. Arturo Sosa generális atya látogatott hozzánk nemrég. Nagyon nagy készülődéssel fogadtuk őt. Úgy gondolom, hogy amit nekünk ténylegesen nyújtott, az, hogy egyfelől segített bennünket abban a néhány órában imádkozni, arra irányította a figyelmünket, ami nagyon fontos valóban számunkra, és ugyanakkor pedig hozott valami olyasmit, amivel érezhetjük azt, hogy valami nagyobbhoz tartozunk, valami többhöz tartozunk. És jó volt látni azt, hogy nem csak a tanárok, jezsuiták érezték ezt a többet, hanem a diákok körében, hogyha megálltam és beszélgettem velük, mindenki valamilyen formában ezt kifejezte, hogy számára a generális atya látogatása egy olyan tapasztalat volt, hogy érezte, hogy valami nagyobbhoz, valami többhöz tartozunk, de azt is kiemelték, hogy jó volt együtt imádkozni, jó volt látni azt, hogy tudtunk együtt örülni az ő látogatása során. Egy nagyon felemelő szentmise után a generális atya, valamint a helyi érsekatya találkoztak a kollégistáinkkal egy beszélgetésre. Egy generális atyának feltett kérdés kapcsán, ami a szégyenről és szorongásról szólt, mint az új generációnak egy alapvető élménye, a válaszban a generális atya összekapcsolta ezt az érzést a ragaszkodásokkal, hogy valószínű ezeknek a gyökerébe lehet valamiféle ragaszkodás a személyben, aki szorong, vagy aki éppen szégyelli magát. És érdekes volt, hogy az ignáci szabadságkereséssel válaszolt a szorongás megoldására, vagy a feszültségoldásra. Magyarországi látogatása Székelybőben, a Szent Ignác házban ért véget. Valahogy úgy búcsúztunk tőlük, hogy most tudott igazán megfogalmazódni bennem, hogy mit jelent egy jezsuita, amikor példakép tud lenni mások számára. Több maradandó emlék van így a generális atya látogatása kapcsán. Talán az első, ami így legfontosabbként szembe jön velem, az a kiengesztelődésnek a hangsúlyozása. A magyar tartomány több országban is jelen van, kis Magyarországok kívül Szerbia, Románia, Belgium, Kanada, Amerika, és mindenütt valahogyan a kiengesztelődés kérdése az újra és újra előjön. Gondoljunk a román-magyar kérdésre, vagy a cigán-magyar kérdésre, mindenütt valahogyan húsba vágva ez a kérdés, és számomra nagyon fontos volt, hogy a társaságnak a legfőbb előjárója ezt a kérdést ennyire kiemeli, megérinti. A második, ami így nagyon szembe jött velem, az az imádság kérdése. Amikor a jezsuiták együtt voltunk, akkor nagyon szépen szelíden, de határozottan azt mondta, hogy az a jezsuita, aki megszűnik imádkozni, az tulajdonképpen nem tagja Jézus társaságának. Nyilván nagyon kemény szavak ezek, és mégis nagy mélység van benne. A harmadik, ami így nagyon megmaradt, amit a generális atya hangsúlyozott, az a képzés. És nyilván itt nem csak a jezsuiták képzéséről van szó, vagy nem csak arra gondolhatunk, hanem a munkatársaink képzésére, önkéntesek képzésére, mindazokra, akik mellettünk vannak szolgálatban, és hát tesznek azért, hogy az apostoli terv szépen megvalósuljon.